Nos, itt egy arab telivér mellettem. Gigolónak hívják, de én Gigónak fogom becézni. Egy nagyon friss ló a tulajdonomba. És miután én 60 előtt is, meg 60 után is tereplovas voltam, ezért a módszereim közé tartozik, hogy az új lovat először sétával vezetem be a terepre. Na de mint látjátok, nem a hátán ülök, nem. Itt ballagok mellette, és folyamatosan beszélgetünk. Jókat eldumálunk, nézelődünk, gyönyörködünk a tájba, gyönyörködünk az erdőbe, mélyeket szívunk a erdei levegőből, így eső után különösen nagyon élvezetes, és természetesen időnként megállunk, egy kicsit legelünk, legalábbis Gigó legel, és így ismerkedik azzal a területtel, ahol reményeim szerint hosszú-hosszú éveket el fogunk tölteni együtt. Szóval, 60 fölött a tereplovaglás egyik módszertana nálam. Lehetőség szerint legyél minél többet együtt a lovaddal, minél többet beszélj hozzá, símogasd, dicsérgesd, és hát mutasd meg neki többek között a területet, ahol sok-sok szép órát fogunk együtt eltölteni. No, hát ezt láttátok most. Egy kicsit megállunk, és hátra nézünk, mert arra is nagyon szép a táj. Igaz? Milyen szép helyen lovagolok? Úgyhogy Gigónak is tetszik. Nos, hát akkor sziasztok!